Szervusztok, drága barátaim! Éve állok rendszeresen színpadon, de én még ekkora közönséggel sohasem találkoztam. A papírforma szerint nekem most borzasztóan kellene izgulnom, de nem izgulok, mert túl vagyok már egy rettenetes, nehéz erőpróbán. Tudnék, én hónapokig voltam kórházban, és a sok ágyban fekvés legyengített. Kíváncsisággal, vegyes szorongással figyeltem magam, hogy vajon ezt a néhány métert a színpad hátsó szélétől a mikrofonig én elegánsan meg tudom tenni. Ha nem is én. Hát ha nem is volt nagyon elegáns, de egy 4-es alára sikerült. És a szorongásomat teljesen felváltotta az öröm, hogy most hozzátok beszélhetek. Egy rövid részletet adok elő a kedvenc előadásomból, a Szokratész védőbeszédéből. Szokratész fele, és rögtön utána a méreggel való kivégzését időszámításunk előtt 399-ben történt. Tehát 2423 évvel ezelőtt. Ha elmondtam a beszédet, rövid lesz, akkor utána ki állapítsa meg, hogy Szokratész több mint 2 év és fél száz évezred után mondott szavai érvényesek-e ma Magyarországon. És akkor most jöjjön Szokratész. Én nem hagyom abba a bölcselkedést, sem azt, hogy ne intsem és ne virágítsam föl, akivel csak találkozom közületek, a szokott módon, ekként beszélve hozzá. Eljöttek, leggyerekabb ember, athéni polgár vagy, a bölcsességben és hatalomban legnagyobb és legkiválóbb város polgára. Nem szégyelled hát, hogy mindig csak a vagyonod lehető legnagyobb gyarapítására van gondod, meg hírnevedre, dicsőségedre, de az igazságról és arról, hogy magadat a lehető legjobbá tedd. Nem is gondolkodol. Ha pedig valamelyikőtök ellen mondana nekem, és azt állítaná, hogy ő igenis törődik ezzel, akkor nem bocsátom el rögtön, hanem kikérdezem, megvizsgálom, és ha úgy találom, hogy nincs birtokában az edénynek, de azt állítja, hogy igen, akkor össze is szidom, hogy a lehető legtöbbet érő dolgokat becsülje a legkevesebbre, a silányabbakat pedig többre. Mert nem a vagyonból lesz az erény, hanem az erényből származik minden jó az ember számára, a magánéletben is, a közéletben is. És hadd ismételjem meg, én soha nem fogok másként beszélni, akkor se, a 100-szor is meg kell halni. Köszönöm.